No, szevasztó gyerekek, mi az összegyűjtött mokedli van? Én újra itt vagyok, és balról swingelünk, jobbról swingelünk, fejet magasságba, hol a buzi legénység? Hol a buzi legénység? Alattam van keménység. Mi van a kapitánnyal? Nagy fasza van, azt tudjuk. Na várjál, harcol számára. Keresés szem. Első szem. Korribó? Korribó? Oly. Oké. Szemétdomjam, nem lesz szepező. Gonosz gyilkológép. Jaj, pazd meg. De mi kell, bazd meg? Feladom a reményt szállítani az alkatrész szervezett szállítás közben. De jó, hallottam egy fickót, aki ismer egy lányt, aki ismeri a brókert, aki túlszámlázta nekem az információt, hogy Stepper hollétéről. Félrenyeltem, geci, bazd meg, azt értétek, hogy megfulladjak, azt kértétek? Ha bazd meg! Fordítva bekötött a részfaszúak, bazd meg. Alkatrész egy régi raktárba küldték Roseway-ben, ezt soha nem gondoltad, hogy visszamegyek abba a gödörbe, még hogy némi. Roseway, hol van? Aha. Jó, oké. Akkor az az alkatrész Roseway-ben van. Na jó. Mi a Opa, még azért akadt. Na mi a dupla szaltos lófasz van, bazd meg? Nem tudom, melyiket vigyem magammal, bazd meg, melyik fiamat. Na várjál, először is be kell rejtenem, de jó, nézzük meg ezt a gyilkosságot. Most én nézzével, hova kell mennem? A Eridor luxus leszállóhely, Eridos, vagy mi a franc? Ez az, Eridanos. Na oda basszunk le magunkat. Úgy repülünk, bazd meg át mindenen, hallod, mint Jóska bátyám, bazd meg, a izé van. Pottyantós WC-re ugrott rá, úgy felugrottunk ide Eridosba. Na várjál, tegyük el, mert ez a izé van a módi, hogy itt aranyosan kell vigyorogni. Na nézzem, vigyek fiút, lányt. Nem lehet többet vinni, geci. Elviszem ezt is, ezt is. Hogy főszereltem a gyermekeket, te. Na jó, maradjon a Félix meg a Jauka. Még 2 hely van, geci. Aztán majd etetni meg nem tudom őket. Ja, itt valami rizócsömege. Ettől fúra beállsz, mint a szar, bazd meg. Na jó van, fiam, jó van, rendben vagyunk. Kezünk ilyen rizócsövegét, azt egész nap izé repülünk. Bazd meg. 5 körüli turnéra szállunk a lófaszba, baszki. Na mi a izé van a tőkésített heringfaszon, bazd meg? Mi ez, bazd meg? Milyen nyakaládé van itt? Leszállunk a dögössel, úgy hívom ezt a izét. Semmi izé, sólyom, meg minden dögösnek hívom. Dögös. Na igen, még nem szaggatódzott. Most már betöltött a map, jól le van. Na. Fokussoljon a félizérek. Faszomat ugatsz, bazd meg. Mit pampogsz a nyálgyűjtőddel? Ütök olyat, hogy a koponyát beszorol a kulcsontot közé, bazd meg. Ja, az a nyokka volt. Hol vagy? Hello there. Hope your atmospheric entry wasn't too troublesome, as a get Sublight Salvage and Shipping Underground, or SLUG, as we like to call ourselves, is delighted to welcome. I'm the Grand Colonial Head Bellhop. I'm here to grab your bags and direct meg kell keresnünk a gyilkost, vagy nyomozót játszunk most. Jó van, Blöki. Avasd be. I was the one who found Helen's body in the Grand Ballroom. Corpse wasn't in. Helen was supposed to host the unveiling for Rizzo's newest product, Spectrum Brown. Until you catch the killer, the unveiling has been indefinitely postponed. Helenkét megfizették. A pincér volt a gyilkos. Hell,
Even Black Hole Birdie, Helen's beau, has wandered off. Na, az Some udvarló folks think volt. he had something to do with the murder. Szerintem is. Hey, Black Hole Birdie may be a savage brute on the field of honor, but he's no killer. He did it. It's always the boyfriend. Folks get heated when it comes to serials and their actors. Not particularly. But I think some folks were jealous of her success, or otherwise viewed her as a threat. Hogy lett híres? Why, she was a natural. People fell in love. She ended up about as famous and high-runged as your average VP, which rubbed a lot of Byzantines. Let's see here. Oh, I already spoke briefly about the spectrum. I do. Rizzo's happened to rent out the Grand Colonial Ballroom from Slug for the invasion. Kezdek azért kicsit becsavarodni ezektől a pofázásoktól. Mi van, pigment hiányos? Pofázzál már gyorsabban, mert rálépek, bazd meg a nyakadra, azt elsípolom vele az egész magyar himnusz, bazd meg. 9 out of 10 of my favorite cereal. Jó van már. Anyway, I think I've held you up long enough. Once you're ready, head down to the lobby. You're making fun, right? Your luggage. You're still giving me a pretty blank look. Talán le kéne venned azt a hülye kalapot, mielőtt kritizálod a megjelenésemet. Persze, hogy tudom. Én nem az nevetség. Én csak azt is elem, amit az ellenségeim holttestében szedek le, őszintén szól. Ezért tiszteletbe tartom őszintességet, még egy kicsit meg is ijeszt. Ezért mondom, az meg hülye gyerek, húzzál el magadnak, a faszomat vigyed a szádba elfele. Köcsög. Még hogy izé van, az én megjelenésemet szitkozott, bazd meg, olyan izé vagyok, modell vagyok, hogy ez a Helen úgy szopna, bazd meg, mint a katonatiszt, ha meglátna, és élne még persze természetesen. Na jó. Lopakodást egy kicsit izé szecskázzuk föl, ennyi, 2-nél nem adok többet rá. Legyen izé, legyen inspirációs csávó. Előnyök. Valami súlyra még kéne izé pakingolni. Mi ez? Aha. Jó. Én még azt izélem, hogy valami súly. Nem lesz sok, csak gyorsan. Jó, legyen ez. Alacsony az életterem fokozott, agyonverést csapkodok ki. Na nézzük ezeket. Mit tudtok még felajánlani, fiam? Legyen ez. Na nézzük a... Ja, várj, minden mondna ezt. Mentsük a gyereket. Nyókajányt is. Hát nem tudom. Szerintem legyen. Ó, bazd meg, ez kellett volna másiknak is, nem mindegy. Jó. Megkérdezzük ezt a gyereket is. Hol van, kusolja már a gyereke? Kiskalap. Kiskalap? Hülye gyerek? Semmit nem mondtok? Azt mondja, menjek az aulába, hogy ott izé van, tágítózzak. Hülye. Rondiner gyerek. Dobd le a kolbászt. Szop. Na. Miért nem szolgálsz fel apró italokat, bazd meg, minden baszok olyat a fejedre, bazd meg, hogy legyen az a saját nyelved. Az mi a lő? Ez volt az. Ez volt ez a Star Wars-os drón. Ide figyelj, kis köcsög. Na, álljál meg, akkor mozogjál, én azt mondom. Álljál meg, rám tűzelni, ott halnál bele. Valaki gyanús nekem. Pigmentes. Te voltál pigmentes, gyerek? Ja, gyere ide. Köcsög? Jó. Ja. Maybe after the dust settles, they could shore. Jó.
Asszony. Ez volt az. Nekem ezek gyanúsok. Komolyan mondom, hogy gyanús az összes nekem. Nem tudom, milyen rohadék vagyok, de lehet nekem az egész gyanús. Az egész gyanús. Lehet egy kis geci vagyok, bazd meg. Ne nézzük most, mi a fasz csináljunk. Vörös szőnyegen vagyunk. Hogy luktessen a beled, mint a technodiszkó, bazd meg. Vendég, te. Anyára fogás. Apára fogás. A nénigére fogás. Mert te vagy itt a izé? Szállodámban. Hey, Byzantines and restraint aren't two words that often go together. Wouldn't be the first blood-soaked. Anyway, I'm sure you've got questions. Sure, I'd taken to checking the barroom every few hours prior to the unveiling. Just to make sure no sprats had snuck. Found her right before I was set to head back to my room in the lower levels for my mandated 5 hours. Tell ya, thank the law for caffeinoid. Been too upset to get a wink of sleep since. Tagokat is látja. What? No! Just because I found the corpse doesn't... I wasn't shift all day. Besides, I loved Helen cereals. Well, the old ones anyway. Beats all hell out of me. Maybe she was, bazd meg, mindjárt megforgatom a lófaszomat, bazd meg a nyakadba, te. Na, térjünk vissza. Sure. Of course I did. I just told you I found the body. Oh, wait. Kurva. No, of course I didn't. Plus, it's untoward for an employee to speculate about the actions of a hotel guest. Not that I saw any hotel guests interacting with her. Ja, mondjad én. Honestly, you're more than a little right. I've been burning at the bridge. Day after day, I saw Helen leave the hotel premises of the prophet of profitability, and didn't see her come back. No, mi van? Mesélj egy buzi. Seemed especially strange, seeing how, as far as I was aware, the two didn't kivel get on. volt? Yep. Yes. Gives seminars on increasing profit margins and the like. Can't say much else, seeing how... As far as I can recall, Helen dismissed the lady's seminars in some kind of interview. The top rungers are always ready to read between the lines of famous folks and seem to think the prophet was on her way out. Everyone's got theories. I don't reckon mine hold much more weight. Na, ez volt a tethelyszín. Hey, kinyitnád öcskös, úgy megkérdezem. Nem, kinyitnád. A kurva anyárat, bazd meg, hogy rohadnál meg, kis köcsög. Na. Nyugodj meg, öcskös, én vagyok az. De a maszkod van, bazd meg. Mennyi volt? Na jó. Oh, thank the law. Inspector, you don't know how relieved. Ugorjuk át, készen állok a nyomozás. Kint közrendőr, örök, hogy találkoztunk. Az éterhullámon keresztül beszéltünk. Valójában itt esernyőkkel szolgálják. Constable Maria Keene. It's good to meet you in person. Jó fej leszek. Ecstatic to make your various acquaintances and so on. Are we finished with the pleasantries? There's something I'm excited to show you. Elragadtatva, hogy különböző ismerősök és így tovább. Befejezzük a kedvesket. Mit hozott nekem, doktor úr? An extraordinary contraption. Our coroner has developed a device which may prove useful in your investigation. Our office has instructed. Ó, kérem, úgy hangzik, mint a lopott holmit adnék át. Behold, my discrepancy amplifier. Hold it in your hands.
feel the way it hums with ontological potential? I betű? I betű? Milyen I betű? Ja, mindegy. Ne. I'm so glad you asked. Allow me to explain. The discrepancy amplifier uses a deterministic model of our universe to detect the discrepancy between what should be. Then it renders any discrepancies visible by using the... Tehát ez egy nagyító. Yes. It's a magnifying glass, but an extraordinarily powerful... I'm contractually prohibited from endorsing off-brand technology, but you'll want to peer into the amplifier and... Na, szóval ez valami nagyító, ami nagyon jól látja a dolgokat, igaz? Na jó. Most én azon élek, hogy várjál. Nagyon erős, nagyon erős. Hova kell tennem azt a nagyító szart? Ezzel lehet verekedni is? Jó, tegyük ide. Elkapott erő használat. Ahhoz, hogy elkapt ennyi használat kell az ambitot tárcsáját, ne feled szabad szemben nem látható nyomokat. Ha megtalálod néhány bizonyítékot, célhoz közvetlenül ráműködött tárcsája elkezdési elemezze. Az attól mostantól működik, üzletet a kijelölt ellenőr vagy a jogosultnak. Szólója. Kezdjük hát! Törbeszélsz, ha szólnak. Oh, you'll love this. Akkor beszélsz, akkor mondom. Please do not interrupt the discrepancy amplifier. The discrepancy amplifier is programmed to take instructions. How curious. I must have set its impertinence levels to flagrant. This unit's features include an automated personality simulator. This unit has been... Elég a beszédből, koncentráljunk. This footprint stands out from the normally spotless floor of... Typically, the ballroom is cleaned twice daily, which means this must have been made by either Helen or her assailant. Footprint is a tailor-made 8.75, suggesting that its owner was very particular about their shoes. It is also the exact size that Halcyon Helen typically prefers. There are traces of dirt throughout the footprint. Tudja ellenőrizni. Traces of fertilizer, as well as the faint signs of crushed purpleberries and grass. Grass, fertilizer, and purpleberries can all be found in the purpleberry orchards, located not far from the Grand Colonio. Helen tehát a halál előtt a osztalra lehetett. This deduction appears. Good work, Inspector. I had a feeling we'd make some progress once we brought you onto the case. You'll need Administrator Ludovico to grant you access to the orchards. Contact him through the secure access terminal in your penthouse suite. Check in with the concierge. Your room should be ready by now. If it isn't, I may have to go shake someone by the collar. Szóval elhívtak kurva messziről ide, mert nekik van egy szerkezetük, amit mindent megmond, hogy hol keressük a dolgokat. A bit kazettát ellopható, várjál. Elmentem. Kell a izére, nyomok kellenek. Azért adtam el. Köcsög. A nyomok miatt, csak is a nyomok miatt. Na, szavaz szöcskös. I'm sorry, sir, but while the hotel is an active crime scene, I regret to inform you that... Kivel Oh, ugasztál? you're the special inspector, Mr. Kincaid. Ah, yes. We are most pleased to offer you our grandest of grand accommodations, Inspector. The penthouse suite. The last guest left her belongings behind when she vacated unexpectedly, so...
Simply call the elevator in the lobby and our highly skilled operator will deliver you to your private floor. My apologies, Inspector, but that would be a severe violation of guest privacy. Na, mondd el rendben. My supervisor just walked out of earshot. Some folks just don't understand the... About whom? You know, out of everyone here, I probably knew the least. I'm not much of an Aetherwave watcher myself. And Helen always had a crowd of admirers chasing her, you see. So she rarely stopped to chat. Friendly enough, sure. Everyone wanted to be around Helen. She could usually be seen alongside Birdie or... Birdie. Is he bigger than he is dumb, or dumber than he is big? I have a bet with a friend. Not sure. Birdie used to be Helen's beau, though he isn't anymore, and not just because she's dead. If I had 1,000,000 bits, I'd spend everyone just to learn what... Her deal? Not making them. I'd laugh at my own... Didn't you hear Helen's interview? That woman is the definition of humbuggery. Anyone who gives her the time... I mean, Spencer Woolrich has taken several of her productivity seminars, and look where it got him. If looks could kill, he'd have put her in the ground 10 times over. Man's clear... See, I'd bet we're the only two people thinking about him in all of Eridanos. If you leave woolly cow milk out, it turns to curds. Leave the curds out, either he's in denial or he knew Helen would be checking out soon, judging by his... Jó. That's it. Szégyen felé. Mi lenne, ha egy kicsit többet akarnék tudni rólad? Szeretem, ha hírnevem beszél helyettem. Minél kevesebb. Azt mondanám kell. Mi lenne, kicsit többet akarnék tudni róla? Szabadúszó kap a kolónia megváltoztatása egy-egy nagy tételeket. A dashing gunslinger type then. I'm sure the investigation will turn out splendidly in your hands. It certainly is a marvel of modern... Please, allow me to answer any curiosities you might have about our building and... Istenem. Mit kéne a penthouse? Twice the size of the next biggest room, and kit it out with any amenity you want. Pirák kellenek a penthouse-ból, nem? Pofázások. The only people who can afford the penthouse suite have enough bits to suffocate everyone on Terra 2. Also, please inform me if Woolridge gives you a hard time. Várjál már, köcsög, iszok egyet. Ridley Scott, várjál már. Everyone on staff wants to strangle him. Micsoda, kérem tájékoztasson, ha Warwick megnézi a dolgot, jobb szobát kap, mint az övé. Nem mondd meg neki, hogy ezt mondtam, de... Hát engem hol érdekel a Warwick? Most certainly. All the you can hardly walk 3 feet without bumping into a tossball grate or a bored exec. Who would be interested in a staff-only area? Most folks never ask about the sewers beneath. Gondolom nem sorolod magad a többi munkás közé. Of interest to your investigation? Well, but I'm sorry, Inspector. I'm not authorized to grant you access to any staff sections of the hotel. You'll have to find a way in on your own. If you're... Na. Nyomd meg a tekemet, te szar. Na. Fölpofozzuk újra a védelmet is. Ja, van erre is még pofozzunk egyet-kettőt. Párbeszéd. Ja, meggyőzés, hazugdás, megfélelmítés. Legyen egy kis orvosi tudi. Tudi-dudi, tudu. Na, naplóban mi van? Termelékenység királynője, ez mi? Ellen becsmérelte a nyereséget profitáló munkaszeműről, amit arra imidzséne. Ajjaj, melyikkel kezdjem?
Beszélj Ludovico adminisztrátor, penthouse. Tudod mit előbb... Mi ez? Mindjárt... What's on your mind? Na, öcskös, ugorj el tőlem. Na, hadd nézem. Bocsi, öcsi. Bocsi, nem akartam, bazd meg. Sorry. Nem halt meg, bazd meg, itt van. Milyen harc közben, bazd meg, hogy már izé verekedjünk már a szállodába, arra rendőr úr? Elnézést, tudna értem kezeskedni? Na, ez jól kezdődik. Játék betöltése. Jó. Remélem, bazd meg. Ma azért nem akartam, de nem tudtam, hogy a rálövök, akkor 10 lesz. Üsti fecske. Jó. Oké, már elosztottuk. Nem kell. Köcsögre rálette, aztán már itt 10 hisztizik. Jó. Na. Szóval emelet van lift. És köcsög. Hello there, my inordinately esteemed guest. What authorized... Next stop, the... Jó, hát oké. Na. Parvati már itten függeszkedik. Jó van. Ez mi a izé? Inspector, I understand you've visited the scene. Halcyon Helen was an important cultural icon. Mondjuk a csöveg, és még mindig nem tudom, miért vettél fel általában gyilkosságokat okozók, nem pedig megoldom őket. Valami halkoli Helen csak egy karakter van. I will be plain with you. I prefer not having to Kellene hire you at all. felbérelnem ezt a ügyet Rizzo biztonsági szó. But Cedric owns the land complex. Oh. Constable Keene encouraged us to hire a third-party freelancer. Right now, you're the best chance we have. Nyugodjon, Emerald Vale óta dolgok, még a problémáit 2 idióta szállnak, akik nem jönnek ki. Nyugalom, Emerald Vale óta oldok meg problémákat 2 idióta szállnak, akik nem jönnek. Hűha, köszönöm, üzem. Tudod, azt mondod, hogy nem én vagyok a legjobb. Értem, most értek el, igen, maradjunk ennél. Jelen halálata egy proprietári gyümölcsösben dolgozott. Van egy nyomom, nem tudom megmondani miért, de szükségem van a gyümölcsösökhöz való hozzáférésre. Your discretion is appreciated. I admit, I'm beginning to feel more... Here, I'm granting you access through the gates to the orchards. You're officially authorized to see this investigation through to the end. Kikötés Cedric eléggé hajlatatlan, hogy beengedjen az űrkét. Lehetséges, hogy valamit el akar rejteni, lehet, hogy csak bosszant. Nem tudom kordámot tartani az embereidet, Ludovico, tehát bezárja az ajtát, amint egy nyomozó megérkezik, egyáltalán nem gyanús. Cedric isn't my people. If he were, I would have had him fired. You have a lead to chase. Law speed. Na szóval. Van egy nyom, amit üldözni kell. Most hova megyek? Álljunk meg. Szóval ezen vagyok. Menj a pulbra gyümölcsösre, hogy megkezd nyomozást, talán rájössz, hogy ki akarta volna halálát. Te hol van ez a gyümölcsöző? Van itt ilyen? Nem fogom, volt olyan emelet, ahol szerettél volna menni. Kilépés a Grand Coloniába beszélgetés elhagyása.
Most mi van? Gyümölcsösbe kéne menjek, vagy mi a faszom? Hát az pont ott van. Ilyen geci voltam, szegény liftes csajjal. Lenéztem a kurvát.